Még ne, még ne. Azt meg, hogy ennyit kell át bármi akkor. Fél órája éged a szar. Azt a mindenit. Eljuttál, drágám. Sziasztok. Kivel kell? Jaj, na te csúnya az a szám. Jaj, te csúnya, de Csajokkal. csúnya. Fordítsd meg, hogy nulla. Nem is tudja. Macski tudsz szalni? Szia. Köszönöm Szia, szépen. Brigi. Szia. Hello. Azt a mindenit. Hát Ez nehéz Anya, azt cselekedni császni, amíg el nem fújod. Jaj, igen, és El kell fújni, igen. meg kívánnom is távol kell. Kívánjál. Kisebb számban. Várj. Rögtön csekket adtál. Wow, és viszki. Kettőt elvisz fújni. Várjál, de fújja. Jó, megvan. Fogam. Jó, van, boldog szülinapot, drágám. Nézd meg a dekorációt. Az gyönyörű. De hogy egy a rózsaszint.